Sziasztok gyerekek, én Bence vagyok és itt van velem Hello, sziasztok! Én vagyok. Ó, Potyi! Dani, a podgyantós vicces néni bácsi cickambal. Mi ez a lag, hölgyeim? Ó, shit, na akkor nézzük, hogy Na, hogy ebben a cuccol. videóban én most épp kultivátorozni fogok. Igen, de gyere azért még vissza, mert itt van kihagyva bőven. Akkor menjek hátra? Aha, nem ártana. Addig én mit csináljak? Hát, azt, amit akarsz. Én levettem a hangot. Teljesen. Van, nem baj. Na, akkor azt mondja, hogy a 25-ös föld be van vetve, és már kezd is kivirágozni. Tehát figyelj, ez a nagy helyzet, hogy egy csomó föld most ugye már virágzik, tudod, nő. Ha. Gyorsra vettem az időt, hogy hagyd nőjen. Addig legalább elmegy az a rossz idő. Ja. Azt hiszem egy föld van, ami már mindjárt megérik a 30-as. Megnézzük, hogy hol tart. Azon szép idő van, emberek. Ja. Bocsánat az Edisoft feliratért valahol itt középen, de nem bírom eltüntetni, tehát... Na azt mondja, hogy növekedés. Oké, növekszik, és már mindjárt a 30-ashoz kérek egy kombányt. Várjál, hagyjad, megyek érte. 30-ashoz kérek egy kombányt, 25-öshez is majd mindjárt jöhet. Én porkocsit viszek. Jobb. Akkor utána jöhet majd a 29-eshez is egy kombány, azt is majd... Figyelj, én learatok, jó? Ok. Te meg gyere utána bálázóval. A porkocsival, ne? Majd Bálázó. utána báláz. Jó, akkor gyere mellettem póttal. Kicsit érdekesebb legyen a game. Aha. Gondoltam, csinálok egy szereplős részeket is, de hát az úgy egy picit gagyi, mert most itt egymagam mit tudnék csinálni. Gyere farmra, itt vagyok. Ok. Bocsisztok, hogy nincsen hang, de vagy Danit hallom, vagy a játékot, tehát két választás Inkább. van. Inkább ti is Danit halljátok, mert akkor ti is csak vagy a játékot halljátok, vagy csak Danit. Azt mondja, hogy ibetű. Nagy porkocsi nincs, csak ez a kicsi, ez a Brandted. Ott van a Piros? fileg, ott a fileg. Melyik a nagyobb, a Brandted vagy a fileg? Nem tudom. Hol van a füleg? A füleg, kérlek szépen, ott van a farmon. Jó, akkor én viszem legalább a Brandtedet. Ok. Azt is, hogyha izé van, tudod azt. Meg vidd a forgózsemöst. Jó. Fel leszünk szerelkezve. Habár, hát lehet, hogy meg fog telni. Nincsen felőle sok kétségem. Mert azért már 2 földön, egy viszonylag kicsi és egy nagyobb földön. Aha. Néha lehet majd váltás lesz, jó? Mert azért nem Jó, biztos, hogy bírni fogja az ujjam. Jó. Első normálisabb videónk, és ezt még megpróbálom ma elindítani a feltöltést, hogy aztán mire haladunk. De látjátok, azt még én zsidrom. X de rendezett szórás. Én leszoztam. Jó. De a Rendezett. bekapcsolása. Akkor bálázol, hogyha meg nem, akkor meg tudod, simán szórja a hajót. Tudom. A füleg az üres? Hallod? A filegben szerintem van egy, nem tudom, szerintem, Akkor viszont forgózsámolyos. rak fel 2-t. Jó. Kapatok egy orsúlyt, bocsánat. Orsúly az van valamelyik traktoron. Hát Szereld ez le róla. Oké. Szereld Keresek. le róla. Azt a rohadt hallod már az elején már meg is érett. Cseh. A 24-es föld. Tehát most már majd, hogyha ezekkel készen leszünk, már azzal is lehet betakarítani. Nagyon komoly vállalkozásunk van. Amúgy, amint láthatjátok, a gyors növekedés érdekében 120-asra feltekertem az időt.
Figyelj, én most elkezdek betakarítani, jó? Jó, én meg itt leszek. Búza. Halleluja, most már majd lesz szalmánk tehenekhez. Szegénykék már nem esznek csak a 6 napja szilást, sőt több mint 6 napja. Ó, jó hozod. Szerintem a filekben nincsen Megfelel? semmi. Aha, nézd meg, hogy a filekben. Siló van, sajnos siló van. Ja, hát addig szaladj el. Nem próbálok. Szaladj el a silóval, figyelj. Majd ordítok, ha megteltem. Most néha külsőből leszünk, néha belsőből. Most így videóban nincsen megszabva, de amúgy úgy szoktunk. Tudom, hogy ennek pont fordítva kéne lennie, hogy videóban kéne megszabva lennie, de mi pont nem így csináljuk. Amikor nem videózunk, akkor nincs megszabva, hogy külső vagy belső. Én inkább külsőt használok, mert belsőben egy kicsit akadozik a játék. Lenne egy kérdésem. Mond. Hova vihetem a silót? Hát a biogászhoz. Ok. Tudod, a szokásos helyünkre. Addig keresek majd egy gyorsult is. Hallom, már levelteted az időt, nem? Nem, hogy érjen még. Szerintem meg se érett. De. De megért. Hol levesszük az időt? Hallod, de 22-es az fele? Micsoda? Megvan, a 22-es az félbe van amúgy. Hogy ez Megvan? hogy fél be? Hát, hogy a... Tudod, csak a fele lett sajnos bevetve, mert... Hát most még addig haladtunk. Mert ugye mi láthatjátok, hogy már ezt nem nem most csináltuk ezt a karriert. Mi már játszottunk vele egy keveset. Egy-két napot talán. Mármint úgy értve, hogy nem 2 nap. Egy-két hetet inkább. Hát de én úgy mondom, hogy időben összesítve 2 Ja. napot. Úgy, hát, kb. Mert ilyen 10-15 perceket játszunk, tudod. Nem úgy vagy, mit tudom én, mondjuk 2 Igen. óráig itt kockolunk előtte. Igen, mert egyszer ő neki kell menni, meg egyszer én nekem Ja, is. meg egyszer ez jön közbe, az jön közbe, csicsot, belecsap a villám a kertbe. Minden van itt, emberkék. Szeretsz válázni? Oké. Megteltem. Megyek oda Ott a a kocsihoz. pótkocsi. Meg majd a kamionnal is idehozhatod a pótot. Jó. Az a fekete, ami ott áll a 20 Aha, 24-estől lefelé. Ja. Ott az úton. aha. Jó. Most gondoltam, egy kicsit már leparkolom, hát minek, hogyha nem is használjuk. Szerintem először megtöltem a kis pirost. Jó. Hány ezer? Ja, 6400 literes, ha jól tudom? Ja, de én úgy tudom, hogy 16 000. Jó, van, most már belekezdtem a zöldbe, akkor megtöltem ezt. Várjál még, szerintem én inkább veszek kombányt. Jó. Én még itt tárba útférő. Jó van, vettem neked egy nagyot, meg vettem neked egy nagy asztalt. Mindent megtalálsz a boltba. Jó. Én addig örítek. Örítek, tudok beszélni. Örítek. Jaj, Istenem, már éjszaka lesz. Most volt még reggel. Jó. Folytathatódik. Jó, és akkor én menjek vissza a farmra? Hozz vissza a farmra a kis traktort, és menjen el a boltba a New Hollandért. Jó. Most nem fogok videóba hazahozatni. Hát jó. Nem is illene. Hanem. Magánéletben megértem. Magánéletben? Értitek, hogy értem? És hogyha bejön nektek ez a rész, vagy hát ez a Farming Simulator, akkor utána lesz még vagy 5 epizód, és utána csinálunk egy módberakós videót, és utána folytatjuk ezt az epizódot. Jó így, Dani? Jó. Mert Danika kedves, nem szeret módokkal játszani. De én imádok. Tehát azért van nekem ilyen, hogy Class Combine. 780-as Class
lexikon. Klassz Axion 990-es, vagy 970-es, nem tudom. Kocsik, kamionok, 2 kamion, pótok, 2 pótkocsi vagy 3, nem tudom. Ilyen markológépek, kultivátor, 1. És lényegében ennyi a módom. Mármint amire emlékszek. John Deere-ok, egy GCB. Ha letöltöttem egy GCB-t, amit de vagányul néz ki képen. Azt hallod, berakom módba. Hogy néz ki? Össze van szinte törve teljesen, meg ilyen szarul néz ki, na. Amúgy ezt már vissza farmra. Jövök, már itt vagyok. Csak kell, hát nem az kell a baj, 40-nel megyek. Figyelj, hamar nem kell beállni, csak gyere. Vagy már a combine-nal jössz? Már mindjárt jövök a kombányinnal, igen. Te amúgy szervezel valahova ilyen mezőgazdaságba menni? Nyáron? Nem. Csak mert hogyha igen, akkor veled tartanék és nem videóznánk. Hogyha esetleg valamikor jönne. Szólnál és akkor mondjuk mennék, azt levideóznám, vagy odaadnék valamit, azt, hogy levideózd. Jaj. Na, megyek a kombányinnal. Kombányjal? Jó, és akkor melyiket arassam? Kezdjél, gyere segítsél a 30-asba. Jó. Amúgy, amint láthatjátok, kell kivágni fát, tehát így megy a munkás, felakad, és akkor akárhova megy, tolat, mindent csinál, fel van akadva. Tehát Ezt olyan rosszul megcsinálták. igen, amúgy. tehát egyszerűen felakad. Nem az lenne, hogy megállna a munkás, és akkor így jelezne, tudod, valamivel, mondjuk kis sípolással, vagy valamivel, hogy megtelt, vagy elakad. Vagy akkor inkább visszatolatna, érted? De megpróbál tolatni, de nem bír. Mert rá Alap. van csavarodva. Tehát van még mit javítani. Reméljük 15-re lesz ki lesz javítva. 15-re. 17-re. Aha, inkább. 16-ra is jó lenne. Hát jó. Na. De a földek mellé csak úgy tennének fákat, hogy normálisan, ne így rögtön a föld Igen, mellé. tehát Mert beakad a kultivátor és minden. múltkor abba kell, azért nem haladtunk egyről a kettőre, mert mi Danival vetegéltünk, meg ilyenek, meg háztunk is, és akkor egyszer csak azt veszik észre, hogy 22-es földnél meg még alig van valami. Miért? Mert felakadt. Persze, hogy azért. Jó, most már beürítek a méreket. Na, én megérkeztem. Oké, menj a 30-ashoz. A villogó kötelező, bocsánat. Semmi baj. Index. Belső nézet nem kötelező. Tehát ilyeneket mi meg szoktunk beszélni. Hogyha esetleg rátalálnátok a szerverünkre, kiírom a neveit. Hogyha kérdeznétek, amúgy jó. De csak szerintem akkor jöjjenek, Bence, hogyha Vagy esetleg... fegyelmezettek. Ja. Már nem az ébolcs, de nem volna jó senkinek se. Kiírtam oda. Skipé névén pedig. Ezen, hogyha esetleg kérdezni szeretnétek, hogy mikor lehet menni a szerverre, meg ilyenek, hogy esetleg most mehetünk-e játszani, Dani van-e, meg ilyenek, hogy lehet-e ugye cserélgetni, meg ilyenek, hogy most kivel játszhatunk, melyik szerver, mi a szerver neve, mi a szerver jelszava, hányan tudunk feljönni, ilyenek. Dani, szerintem már ennyi elég lett volna. Már, legalábbis hát nem mára, mert ma még felveszik egy részt. Csak az majd külön töltöm fel. De hát sziasztok! Na, sziasztok! Dani!